Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Az ő szív üzenete mit szeretne közölni veled, ezt megtekintjük ennél a jóslásnál, és ehhez jön a gyertya energiája, a gyertya mágiája, és ez a piros színű gyertya szimbolizálja a szeretetet, szimbolizálja a szerelmet is. Az energia érezhető, a videó végén átküldöm majd a gyertya mágiának az energiáját, és abban a pillanatban, amikor ez történik, figyelj oda arra, hogy melyik szó jut eszedbe. Mert ennek a fogalomnak van egy jelentősége számodra. Ez a kép itt jelenti az ő jelenlegi helyzetét. Itt értékekről van szó, vagyonról, pénzügyi dolgokról. Ez persze összefüggésben áll az ő munkájával vagy hivatásával is. Itt ő szeretne kiépíteni valamit, megnagyobbítani valamit, az értékek fontosak számára. Ez nem csak az anyagiakat jelenti, hanem a belső értékeket is. Ő elgondolkozik jelenleg azon, hogy mi vagy ki értékes számára. Az ő gondolatait itt látjuk ezen a képen. Itt a kelyhekről van szó, ami jelenti az érzelmeket. Mivel ezen a helyen van, ahol a gondolatait nézzük meg, ő elgondolkozik a múlton, itt vannak emlékek a múltból, és az érzelmek. Ez a kép itt mutatja azt, hogy hogy érzi magát. Itt látható a tűz eleme. Ő aktív lesz, kimutatja az érzelmeit, itt lesz egy új irány, egy új kezdet. Ő előre viszi az eseményeket, hiszen ő intézkedik, és megvan hozzá a bátorsága, megvan a lelkesedése is, sőt, keresi a kapcsolatot veled. Itt ezen a képen látható ez a romantika, itt pedig érezhető a testi kapcsolat. Mit közöl veled? Itt kimutatja majd a bátorságát, a lelkesedését, aktív lesz, közeledik hozzád. Mit szeretne közölni veled, de nem mondja ki, az itt látható. Az egész világ, ami utal utazásokra, ő tervez veled egy utazást, például egy nyaralást, de ezt nem mondja még el. És hogy lát téged? Ő látja azt, hogy megvan az élet erőd, a bátorságod. Ez az erő jelenti a belső erődet, a hitedet is. Sőt, azt is, hogy te adsz erőt számára. Mi köt össze benneteket? Itt szintén a kelyhek láthatóak, tehát az érzelmek fűznek össze benneteket. De itt a 9-es szám utal még korlátozásokra. Lehet, hogy vannak még félelmek vagy bizonytalanságok, vagy a helyzetetek nem olyan, hogy ezt a szerelmet élni tudjátok, hiszen érzitek még ezeket a korlátozásokat, de itt megvan a mozgás, megvan az erő, ezen áttenni majd magatokat. Itt ez a kép nem csak utazásokra utal, hanem jelenti a 4 évszakot is, a tavaszt, a nyarat, az őszt és a telet. Az pontosan egy év, az lehet, hogy egy éven belül szeretné megoldani ezeket a helyzeteket,
hogy elmúljanak ezek a korlátozások, és végre együtt tudjatok élni. És most átküldöm a szerelmi energiát, a gyertyának az energiáját, és mint mondtam, figyelj oda, melyik szó jut ebben a pillanatban eszedbe. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!